Egy felnőtt egyed elbődül. Talán a szikláknál látott nyom is egy ilyen csordától származik. Ike fémes csillogásra lesz figyelmes. Lehet, hogy Leo az. Több mint 6 évig tart, míg az adatok a tudósokhoz érnek. Gyors emberi beavatkozás hiányában Ike-nak és Von Braunnak önállóan kell megoldaniuk a rejtélyt. A naprendszeren túli legközelebbi bolygót egészen biztosan robotokkal fogjuk elérni. Ők dolgoznak, mi figyelünk. Sokkal jobbak lesznek, mint a mai társaik. Így elegendő időnk lesz felkészülni a nálunk jóval többet tudó okos gépekre, akik viszont nélkülünk nem léteznének. Képesek lesznek megfigyelésre, adatgyűjtésre, az anomáliák felismerésére, megtalálják a kedvező helyszíneket, és fénysebességgel tájékoztatnak minket. Ha ez sikerül, akkor ők fogják megmutatni nekünk, hogy mit is kell tennünk. Ike kompjúterét nem a kameradiszk zavarta meg, hanem ami körülötte van. Ike nem tudja meghatározni, hogy ki alakíthatta át a tájat. Ike füllel és szemmel is mozgást érzékel, amikor Leo utolsó bejelentkezési pontja felé tart. Hónapokkal ezelőtt ez a Pirotus ugyanígy védte ezt a területet. De Leónak nyoma veszett. Nincs hová elfutni, és nincs idő elbújni Darwin legveszedelmesebb ragadozója elől. A szonda nincs felkészítve a modírra. Ám most ez nem probléma. Ike egy új létformát azonosít. És követi a jelet. A modír eltűnt. A nyomok véget érnek a meredélynél. Vagy mégse? Bármi is ölte meg a modírt, képes volt a 15 méter magas sziklára emelni. Ike nem érzékel mozgást, és Leótól sem érkezik jeladás.
Ike mozgást tapasztal maga körül. Aztán hirtelen Leo irányából is mozgást észlel. Egy másik bolygón folyó élet megfigyelése a lehető legizgalmasabb dolog egy tudós életében. A földi élet egészen másképp alakult volna, ha nem kerül sor véletlen eseményekre. Ezek közül a legismertebb az a meteorit, ami a krétakorban becsapódva kipusztította a dinoszauruszokat. Enélkül egészen más élőlények fejlődtek volna ki, mint amilyeneket ma látunk. Ezért élnek a Darwin négyen is a földihez nagyban hasonlító állatok. Megdöbbentő, hogy mindez csak a véletlen műve. Bekövetkezik egy esemény, és minden egészen másként alakul. Tudva azt, hogy még sejtszinten sem vagyunk egyedül, megváltoztathatja a saját magunkról, a szomszédainkról és az univerzumról alkotott képünket is. A kérdés az, hogyan kapcsolódunk mindehhez. Ahogy Sagan mondta, mindannyian csillagból vagyunk. Ez a valóság. A polip látása gyenge, viszont vannak karjai, amivel megváltoztathatja a környezetét. Mégsem intelligens. A generációk között nincs információ átadás. Ám elképzelhető, hogyha évmilliókon át tenyésztjük őket, képesek lesznek beszélni, kommunikálni, és a Föld egy újabb intelligens fajává válnak. Egy szóval, miért néz neki úgy egy idegen lény, ahogy mi? Az idegen könnyen elpusztíthatná a szondát, ehelyett Ike lépésére vár. Úgy tűnik, hogy a lény kész válaszolni a numerikus szimbólumokra. Az üzenet első részéből kiderül, hogy az idegen képes-e kombinálni, ennél fogva megtudjuk, hogy intelligense. Ike 3 jelet mutat. A lény 4 villanással helyesen válaszol. Ike megmutatja neki az üzenet további részét is. A harmadik lény közeledtére Ike egy kameradiszkkel méri fel a veszélyt. A Darwin küldetés 160. napján a von Braun megkapja Ike és Leo utolsó rögzített képét. A Darwin küldetés 160. napján a von Braun megkapja az Ike és a Leo szondák utolsó üzenetét.
A kompjúterek az utolsó 72 óra adatait ismétlik. Az esemény magyarázata azonban meghaladja a mesterséges intelligencia képességét. Az első földön kívüli kapcsolatunk mélyreható elemzése emberi intelligenciát kíván. Több évtizedes kutatás után kezd a kép összeállni. A tudósok a lényt Io sapiensnek hívják. Az intelligencia szintje az előemberihez hasonlít. Az Io sapiens mozgékony és repülni is képes. A mozgás szerveivel kormányoz, és a metánzsák révén emelkedik fel. Az Io sapiens fenyegetésnek vélhette a kameradiszket. E félreértés vezethetett Leo elpusztításához. Az idegen bolygóra tett képzeletbeli utazás végén a kérdés úgy áll előttünk, mint maga az univerzum. Találunk-e valaha életet a bolygónkon túl? Mit kell tennünk, hogy elérjük? Hogyan készüljünk fel lelkileg arra az esetre, amikor egy idegen létformát fedezünk fel? A Földön kívüli élet megtalálása csak kitartás kérdése. Talán egy sor szondát kell küldenünk. Még csak most kezdtük. A világ és a világűr csak most kezd megnyílni előttünk. Alig bújtunk elő a barlangunkból. Így remek 300 000 évnek nézünk elébe. Nagyszerű dolog élni. Fantasztikus élmény lenne az emberiség számára, ha életet találnánk egy idegen bolygón. Egy fejlett, intelligens élet megtalálásának legjobb módja az, ha a SETI programhoz hasonlóan hallgatjuk a rádiójeleket. Egy csillagközi utazáshoz még a legközelebbi csillag is túl messze van, nemhogy egy másik galaxis. Ha robotokat küldünk, akkor pedig nem élünk addig, hogy újra halljunk róluk. Egy idegen civilizáció megértetné velünk, hogy többé nem mi vagyunk az univerzum középpontja. Tudnunk kell, hol van a helyünk a világ mindenségben. Tisztelnünk kell a világot, ahol élünk. Értelmeznünk kell a távolságokat, és értenünk kell magát az univerzumot is. Élet a világűr bármely pontján kialakulhat. Egy élő univerzumban vagyunk, amit készek vagyunk felfedezni. A tudományos forradalom révén tovább folytatódhat az univerzum feltárása. Az új generációs teleszkópokkal nem csak közvetett bizonyítékokat kaphatunk más bolygókról, hanem bepillanthatunk a galaxis múltjába is. Így könnyebben megérthetjük, miként népesült be az univerzum. Még nem látjuk, mert még fejlődnünk kell. De a tudományos fantasztikum és a tudomány közötti keskeny sáv folyamatosan szűkül. Soha nem találkoztam még olyan tudományos ténnyel, ami ne lenne annyira érdekes, mint a legjobb science fiction. Ha folytatjuk az élet utáni kutatást, akkor ez a sáv lassan eltűnik. Thomas Huxley, a neves biológus mondta még a múlt században, hogy a tudomány legnagyobb vívmánya az lenne, ha ismernénk az univerzumban betöltött valódi szerepünket. Kik vagyunk? Hogyan illeszkedünk a nagy egészhez? A kérdése egyesítette a filozófiát, a tudományt és a művészetet. Ma már talán tudjuk a választ is, mert a tudományos világ nagy áttörésének küszöbén állunk, ami egy új létforma felfedezését jelenti. Képzeletbeli utazást tettünk a Darwin 4-re, de a sci-fi és a tudományos tények ma már alig különböznek. A mezsgye szűkül ugyan, de egy idegen létforma felfedezésének lehetősége még mindig tartogat ismeretlen titkokat.